Engedjék meg, hogy a mostani mondandómat a legutóbbi parlamenti választás egy méltatlanul kevés figyelmet kapott mozzanatának fölidézésével kezdjem. Ennek a választásnak az eredményeképpen Magyarországon a kormányzó polgári, keresztény és nemzeti erők, tehát a FIDESZ és a Kereszténydemokrata Néppárt a parlamenti helyek kétharmadát szerezte meg. Éppen hogy egy mandátummal. Én emlékszem, évekkel ezelőtt arról beszélgettünk, hogy az milyen szép lenne, a bosszúnak milyen nemes formája volna, ha az történne, hogy a 2004. decemberében a magyar államhatárokon, a mai magyar államhatárokon kívül élő magyarok visszafogadása ellen szavazó politikai erők úgy nyernék el megérdemelt büntetésüket, hogyha egy parlamenti választáson éppen a határon túli magyarok voksaival jönne létre a többség vagy a kétharmad. Jelentem, hogy az a gyanú állít fönt, hogy a politikában mégiscsak létezik egy morális egyensúly. Efelől gyakran van kétségünk, jó okkal, de időnként megerősítést is kapunk. Most például az történt, hogy a határon túli magyarok szavazata és az abból fakadó mandátum kellett ahhoz, hogy kétharmados többsége legyen a nemzeti erőknek a magyar parlamentben. Köszönjük mindenkinek, akit illet, a gondviselés. Például a láncszavazást megakadályozni soha nem lehet, tehát nem lehet egy olyan választást végigcsinálni, ahol azt lehet mondani, hogy 100%-osan nem lesz semmiféle visszaélés vagy csalás. Aki nem rendelkezik magyarországi lakcímmel, a Nemzeti Választási Irodától kérheti felvételét a névjegyzékbe. A regisztrációhoz érvényes magyar személyi azonosító, érvényes magyar útlevél, honosítási okirat vagy állampolgársági bizonyítvány szükséges. Regisztrálni a www.választás.hu internetes oldalon vagy az ügyfélkapun keresztül a www.magyarország.hu oldalon vagy postai úton lehet. És ezért van lehetőség majd az online regisztrálásra is, ami november 1-től indul, mert akkor mindenki, aki jogosult, az regisztrálhat, akkor is, hogyha nem kapott levelet. Tehát a friss honosítottaknak, hát egészen frissek az adataik, akkor nekik mi szükség van a regisztrációra? Ők miért nem kapták egyből, vagy majd valamikor a borítékot? Gyakorlatilag attól még nem biztos, hogy mindenki akar szavazni, és azon kívül pedig, mint mondom, nem tehetünk különbséget, tehát azért azt fel kell tudni mérni, hogy ki az, aki jogosult. Ha csak úgy nem is tudtuk volna biztosítani számukra a szavazási lehetőséget, mert ha kiküldünk mindenkinek szavazólapot, na akkor lehetne azzal esetleg visszaélni, mert akkor nem tudnánk, hogy ki tölti ki. Amikor regisztrálnak, akkor nem a lakcímüket kell megadni, hanem az értesítési címüket, tehát egy értesítési címet kérnek majd a regisztrációkor. A lakcímet is megadhatják, de lehetőségük van arra, hogy értesítési címet is megadhatnak. Tehát majd kapják a szavazási lapot is tartalmazó borítékot, igen, majd amikor az országgyűlési választások lesznek. Na, nagyon sokan azt mondják, hogy itt van a kutya elása, tehát itt van a csalás lehetősége. Azt például fogják majd nézni, vagy törvényileg van arra egyetlen lehetőség, hogy egyetlen egy helyre tömegével kértek értesítési címként bejelölt helyre borítékot, mármint szavazási lapot tartalmazó borítékot? Értesítési cím egyébként nem úgy kell elgondolni, hogy az egy másik, feltétlenül egy másik ház, vagy lakás, de vagy lehet, panel. Hát nincs kizárva. Lehet, de elsősorban külképviseletek, és a másik pedig a magyarországi választási irodák
listákat jelöltünk meg, ezt a törvény, illetve a rendelet, amit az igazságügyi miniszter adott ki, ennek a mellékletet tartalmazza azokat a választási irodákat, amit értesítési címként meg lehet jelölni. A demokrácia központok benne vannak ezekben a... Nem. Ezt mondom, választási irodák, és ha ide kiküldjük ezeket a levélcsomagokat, akkor itt csak személyazonosság igazolását követően veheti át. Tehát csak személyesen, még meghatalmazással sem. De aki regisztrál, ő megadhat egy másik értesítési címet megadhat egy másik értesítési Ő például címet is. megadhatja mondjuk az Erdélyben működő demokrácia központnak a címét, akármilyen címet megadhat, nem? Igen, a rendelet azt tartalmazza, hogy mi csak a választópolgár nevére küldünk, azt, hogy ott milyen cím van mögötte, ezt nem tudjuk ellenőrizni, mert ezt nem lehet. Na de hát akkor érted, hát én most nem akarom itt körbeírni törvényi, jogi nyelven. A Fidesz létrehozott Erdélyben 28 demokrácia központot. Ott fizetett alkalmazottak vannak. Ők segítik a honosítási eljárásban a határon túl Erdélyben élő honfitársainkat. Nyilván, hogy nem a kormány vagy nem a Fidesz ellen fognak dolgozni, és hogyha a határon túli magyarokat akár meggyőzik, akár jó szántukból, rábeszélése, önszántukból, mindegy is. Arra kérik, hogy a Demokrácia Központ címét tessék megadni értesítési címként, akkor már van egy bázis, ahol kezelik ezeket a szavazólapokat, majd kivisszük mi a kedves lakóknak, tessék csak ideadni, majd én összegyűjtöm, majd én bedobom abba a bizonyos urnába. Tehát már ott van a lehetőség. Lehet, hogy csak egy aláírást kérnek a lapra, hogy átvettem, és egyébként meg nem tudjuk, hogy ki fog x-elni. Ebbe a levélcsomagban van egy olyan nyilatkozat, amit azért nem feltétlenül tud. Szerintem senki más nem tud kitölteni, csak az a személy, aki maga beregisztrált, mert olyan adatokat kérünk, ami a regisztráció alkalmával is bekértünk. Beregisztrál, de aztán utána kéri, hogy a Demokrácia Központba küldjék ki neki a szavazólapot. De attól a szavazólapot nem fogja tudni kitölteni, hogyha nem tudja kitölteni mellé, a szavazólap mellé ezt a nyilatkozatot. A szavazólap mellett milyen nyilatkozat lesz? A levélcsomag az áll egy üres borítékból, ebbe van benne az országos lista szavazólapja. Ezt, ha kitölti a választópolgár, akkor ezt le kell ragasztani, és ez innentől kezdve anonim. Mellette pedig van egy azonosító nyilatkozat, amiben olyan adatokat kérünk, például az állampolgársági bizonyítványának a számát, vagy a lakcímkártyájának a számát, és az egyéb adatokat, szerintem a Demokrácia Központban simán megvannak ezek az adatok. Hát nem valószínű, szóval én mondjuk ezt nem tudom. Én sem. De ez a nagy baj, hogy vagy igen, vagy nem. Úgyhogy én úgy gondolom, hogy a választópolgárok között van akkora bizalmatlanság is, hogy nem fogják mindenkinek odaadni. Egyébként ez meg az ő felelősségük. At the same time, there's growing concern about absentee ballot fraud. Tonight, I introduce you to a firefighter on a mission to expose absentee ballot fraud. Elections are being stolen. Eric Johnson is a 10-year veteran of the Hialeah Fire Department. His career has been focused on responding to life-threatening emergencies with his fellow firefighters. But recently, Johnson has been on a different mission, fighting absentee voter fraud, a problem he believes is eating away at the fundamental democratic principle of one person, one vote. This is huge. This is about the democracy and the principles of the United States of America. Johnson says that for years he witnessed voter fraud targeting the elderly in Hialeah. I've been told by many elderly people that, no, they just shoved their way in my door and they made me sign it and they threatened me, and this is inexcusable. Fed up with what was happening to seniors and getting no results from authorities, Johnson decided to take matters into his own hands. Using his own money, he hired a private investigator who followed this Hialeah woman he suspected of absentee ballot fraud. She was picking up more than the legal amount of ballots and taking them to the post office and mailing them. Joe Carrillo is the private eye hired by Johnson.
Carrillo followed Daisy Cabrera to campaign offices, the Miami-Dade Elections Department, and the post office where she allegedly mailed 19 absentee ballots. It's against the law in Miami-Dade to possess more than 2 absentee ballots. Following the tip from Carrillo and Johnson, Miami-Dade police arrested Cabrera and charged her with election fraud. Cabrera is accused of being a bolletera, a person who makes a living in the absentee ballot business. A bolletera is a person who is paid by political candidates to gather the absentee ballot vote. The bolleteras go around and they will push, and they will push, and they will push. Usually bolleteras work for campaign consultants hired by a candidate, but before they can commit fraud, they have to get their hands on your absentee ballot. One easy way to do it is to go to the website of the Miami-Dade Elections Department. Okay, so we have your name in there. Johnson walked me through the process of ordering an absentee ballot. By typing my name, address, and date of birth, he showed me how easy it is to request a ballot and have it mailed to his house. Once I get your ballot, and it is in a sealed envelope, all you have to do is sign it. So I come up and say, look, we already voted for you, just sign here. After Daisy Cabrera's arrest, police charged Sergio Robina with absentee ballot fraud. He's the uncle of former Hialeah Mayor Julio Robina. Investigators also questioned Miami-Dade Commissioner Esteban Bovo after 164 absentee ballots were collected by an aide in his office. After years of complaining about absentee voter fraud, Johnson and Carrillo feel investigators are finally paying attention. Could you imagine if there was 100 Joe Carrillos out there, what we would find? This was just me and Eric. People say, but why you? Why you? Why? Well, why not me? It's time to take back our country. And if it starts with a fireman, if it starts with a sanitation worker, if it starts with a teacher or a nurse or a caretaker of the elderly, then so be it. It's got to start somewhere. But it's time we come together and fix this problem once and for all. Yes, thank you, Madam Chair, for the opportunity to speak here today. My name is Judy Valentine Thompson, and I'm here to speak in favor of this ordinance. 1 year ago, my vote was stolen through the absentee ballot process. I was living at a Miami-Dade County assisted living facility, which is also a retirement home. I've been a U.S. citizen for 26 years, and this is the first time I requested an absentee ballot at the recommendation of the facility staff. I never received my absentee ballot, and as I wanted my vote to count, I made an effort to go to my polling place on election day. Because of my disability, the process took several hours. At the polling place, after taking my identification, the poll workers told me that their record showed that I had already voted by absentee ballot. I explained that I had not received a ballot and that I had not voted. The poll workers said there was nothing they could do for me. I was not allowed to vote, and I was not offered a provisional ballot. I was very upset that I wasn't able to vote. I was devastated. I told a couple of my friends about what happened. They suggested that I request a copy of my absentee ballot envelope, which was required to have my signature. I requested a copy of the envelope from the Elections Department, but they refused to send it to me. The department said that I could only review the envelope signature in person at the department headquarters. With the help of a friend, I was able to travel to the headquarters to review the signature. The staff told my friend that if the viewing process took more than 15 minutes, we would be charged a fee. When I finally saw the signature, it was obvious that it was not mine. Someone else had voted in my name. I felt violated. I was angry that somebody had stolen my vote,
and that the system did not protect me. I later spoke with an investigator from the state attorney's office, but no one has ever been charged with stealing my vote. There were at least 2 other residents in my retirement home who also requested absentee ballots and never received them. Unlike me, they did not try to vote in person, nor go to headquarters to review their signatures. I know that this ordinance will not solve all of the problems with absentee ballot fraud, but it is a step in the right direction. I would like to see even stronger penalties and a better job by the Elections Department of matching envelope signatures to the signatures that are on file. The Elections Department should do a better job of training poll workers, and a provisional ballot should be offered whenever a situation like mine occurs. The Elections Department should also make it easier for absentee ballot victims like me to research their cases. There should not be a fee if the process takes more than 15 minutes. At the very least, there should be a large poster in every retirement home and assisted living facility advising people about absentee ballot rights, rules, and regulations. A magyarországi lapcímmel nem rendelkező választópolgárok levélben szavazhatnak az országgyűlési választásokon, amennyiben a szükséges regisztrációs kérelmek március 22-ig beérkeztek a Nemzeti Választási Irodához. A szavazási levélcsomagot a regisztrációban megjelölt helyen vehetik át, vagy kapják meg levélben. A levélcsomag a szavazáshoz szükséges összes dokumentumot tartalmazza. Szavazatát tegye a belső borítékba és zárja le, ezután töltse ki az azonosító nyilatkozatot, írja alá, majd a belső borítékkal együtt zárja a válaszborítékba. Szavazata akkor érvényes, ha postai úton április 5-én éjfélig beérkezik a Nemzeti Választási Irodába. Szavazatát leadhatja a külképviseleteken március 22-től munkanapokon, és a szavazás napján vasárnap, illetve Magyarországon a szavazás napján az országgyűlési választókerületek székhelyein működő polgármesteri hivatalokban. Ön egy régi választási szakember, már úgy régi, hogy nagyon régóta ebben a szakmában dolgozik. Tehát nem most kezdte, lehet, hogy nem sokszor találkoztunk a nyilvánosság előtt önnel, de tudjuk önről, hogy nagyon régóta a szakmában űzi, tehát ebben a szakmában dolgozik. A teljes szakmai hivatása, hitvallása tudatában mit tud mondani erről a törvényről? Ne a politikát, ne azt kritizáljuk. Biztonságos ez a határon túliak szavazása? Maga a csalás lehetősége törvényileg kizárt? Az anonimitás törvényileg biztosított? Mit gondol erről? Én úgy gondolom, és ebben nem csak én mondom, hanem például László Róbert a Politika Kapitáltól is nyilatkozta, hogy ebbe a törvénybe minden garanciát, amit mi el tudtunk képzelni, az bekerült.
Ebbe egyeztettünk. Én nem ezt hallottam László Roberttől, lehet, hogy volt ilyen nyilatkozata. Én tudom idézni is, mert itt van nálam, tehát, és ővele is egyeztettünk, tehát gyakorlatilag azok a garanciák, amik a választás törvényességéhez kellenek, ami kiküszöböli azt, hogy valaki visszaéljen az anonimitással. Ilyeneket ez a törvény tartalmaz. De pont itt az értesítési címnél már megbukik ez a dolog. De ez az értesítési címnél nem bukik meg, mert attól még minden anonim, ez csak egy feltételezés. A törvény ezt minden feltételezésre nem lehet egyébként törvényt csinálni. Nem. A jó törvény az kizárja azt, hogy egyáltalán feltételezzünk valamit. Mert hogyha jó a törvény, akkor nem is feltételezzük, hiszen meg olyan törvényi garanciája. Az már baj, ha egy törvényről feltételezünk valamit, hogy ezt vagy azt, vagy így vagy úgy ki lehet játszani. Hát az elég nagy baj. Én úgy gondolom, hogy ez a törvény úgy összességében sokkal jobb, mint az előző törvény volt, mert éppen annak az összes hibáját kiküszöböli. Ez most egy új rendszer. Nyilván, hogy minden egyéb problémát majd, ami menet közben felmerül, azt majd a következő választásnál ki kell küszöbölni. De ez a törvény, ez azért megpróbált minden garanciát beépíteni, hogy ne lehessen ilyen visszaéléseket csinálni. Az elmúlt napokban, amely a nagy visszhangot váltott ki az ön nyilatkozatával kapcsolatban, az volt, hogy mi van ezekkel a bizonyos megbízottakkal. Hír TV-nek nyilatkozta ön majd, hogy az adott országban lévő konzulátusokra, a nagykövetségre is be lehet juttatni ugye ezt a regisztrálást, a választást megelőző 15. naptól már a szavazatot. Ott lesz majd egy ilyen postaládának nevezett urna, ahol nem kell semmit igazolni, hanem bedobhatja, de bedobhatja akár az egész falujét is, hogyha valakit megbíznak azzal, hogy szedje össze és vigye már be a konzulátusra, mondjuk Csíkszeredára ezeket a levélszavazatokat, borítékokat. Tehát, hogy egy ismeretlen embernek odaadok 200 szavazólapot borítékba, bezárva, hogy ugyan vidd már le, egy urnába dob be. Hát ez nem feltétlenül azt mondtam, hogy ismeretlen, hanem azt mondtam, hogy odaadhatom akár a gyerekemnek, valakinek, hogy vigye be. Az egész falujét? Hát aki megbízza. Tehát ez nyilván, hogy a választópolgár bizalmán múlik. Ha a választópolgár úgy gondolja, hogy ő nem bízik meg senkibe, akkor nem fogja odaadni senkinek. Én mondjuk biztos nem adnám oda senkinek. Ez a választópolgár felelőssége, hogy odaadja ezt a levélcsomagot valakinek, vagy sem. Lehetősége van neki ezen módon eljuttatni ezt a levélcsomagot, feladhatja a saját országának a postáján, áthozhatja Magyarországra, feladhatja itt, elviheti a nagykövetségre, mivel ez egy levél, ez gyakorlatilag azok a szabályok vonatkoznak rá, mint bármilyen levélre. Igen, csak odaadhatja bárkire. Persze, csak ez nem egy bármilyen levél, hanem egy szavazólap, ami azért sokkal több egy levélnél. Ezért felelőssége ez a személynek, hogy ne adja oda bárkinek. Akkor, amikor szavazok, én nem küldhetek be mást helyettem a szavazófülkébe. Itt viszont a határon túlról gyakorlatilag tényleg egy egész falujét összegyűjtheti valaki, és bedobhatja. Ez már megint nem egy törvényi garancia. De ez nem ér vissza semmivel. Mert attól, hogy összegyűjti, és az a leveleket bedobja valahol. Ez és ha kinyitja? De hát ezért mondtam azt, hogy ha a választópolgár megbízik benne, akkor adja oda, ha kinyitja, akkor... És ez jól van így a törvényben, hogy nem kell annak, aki valahol leadja, nem kell magát igazolnia, igen, hogy ki vagyok és honnan jön? Ez gyakorlatilag Európában is 18 országban van ilyen levélszavazat, és ez sehol nincs ilyen. Hát erről szól a levélszavazat. Sajnos az, hogy befolyásoltságot érhet, vagy kaphat az a személy, aki szavaz, az benne van, de ez a levélszavazat. Tehát van egy csomó előnye, ennyi a hátránya, de ez meg a választópolgáron múlik, hogy megbízik valakiben vagy sem.